Hopp, itten behúztam a fejem. Üdvözlöm! Nem tudja nekem esetleg megmondani, hogy a várat merre találom? Ez elég gáz. Csak a térképen meg van bejelölve ilyen. A Google-ba rendes útként van föl, de hát ez nem. Ilyenkor azért egy kicsit kevéske már itt a megúró, mert éreztem, hogy megcsúszik, kicsit murvás volt, és nem nagyon láttam ott az árnyékba. Hát nézzétek meg, 1822 volt a ház falára írva. A kemény harcok nyomai Kecskét falu határában. No, szép jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit! Környén vagyunk és a vasútállomásról indulunk. Itt van egyébként egy szép kis műemlék, ilyen vasutas műemlék, ezt érdemes megnézni. És hát micsoda véletlen, mert múltkor Szárról is a vasútállomásról indultunk. És hát ez a videó is egy vasútállomásról indul, de esküszöm nem vonattal jövök mindig idáig vagy odáig, hanem így jön ki. Ugye Tatabányától, vagy környe Tatabányának egy szomszédos települése, úgy a déli irányba, itt mi elmegyünk balra, és a templomnál kell balra menni, mint a Fehérvár felé mennétek. Aztán itt megint balra, Várgesztes-Vértes-Somló felé, mert hogy ma arra fogunk menni. Ugye Várgesztes az egy zsákfalu elméletben, gyakorlatilag meg nem. Most ezt próbáljuk megnézni, hogy hát én valamikor gyerekkoromban, még akkor biciklivel, ott át lehetett menni rendes úton, ha emlékeim szerint, egy gyönyörű szép településre, és oda fogunk eljutni, vagy így, vagy úgy, mert ha nem tudunk átmenni, akkor, mert mondjuk már tiltott esetleg, akkor megyünk rendes közúton, csak akkor vissza kell jönni. A másik dolog az, hogy Vértes-Somlón meg szeretnék nézni egy elvileg a falu határában lévő gyönyörű kis templomot, az tűnik még olyan érdekes látnivalónak. Ugye Várgesztesen ott van a vár, amit még meg lehet nézni, de azt meg nagyon régen elkezdték felújítani, most nem tudom, hogy az éppen hogy áll, hogy egyáltalán látogatható-e. Már miért megint a vasútállomásról indultam, hát ennek megint röpke indoka van, mert hogy Tatabányáról nem akartam elkezdeni a videót, mert tök fölösleges, meg amúgy is most hétköznap vagyunk, és hát na mindegy, szóval műszakváltás volt, és bazi nagy volt így a forgalom, ugye a Tatabányai Ipari Parktól kezdve, mert ugye erre jönnek át környére, Oroszlányra, Mórra, még aki onnan jár be dolgozni, úgyhogy az miatt amúgy is élvezhetetlen videó lett volna, meg hát az nem is olyan nagy dolog arra az út, vagy nem olyan látványos. Na és itt is vagyunk Vértes-Somlón. Aztán itt nem tudom, hogy merre menjek, de szerintem én elmegyek itten balra, még a faluba. Igen. Na és néztem, ugye a múltkori ilyen túrás videómba, ugye mondtam, hogy nem hoztam el, otthon felejtettem a mikrofont, amivel a motorhangot veszem föl, amúgy tök jó volt, a Insta kamera vette föl, ez a Insta 360. Most azóta már Temuról rendeltem hozzá két ilyen kis szivacsot, tépőzárral lehet föltenni, lehet, hogy itt el kellett volna menni, nem tudom. És
és talán így az még jobban le fog venni a szélzajból. Meg van egy ilyen nagyon klasszis rezgéscsillapítós telefontartóm. A kilátó az arra van, de mi nem arra megyünk. Mindegy, valameddig fölmegyek, mert arra van a tojásgurító, úgyhogy a tojásgurítót megnézzük. Itt van egy völgy, én úgy néztem a térképen, és a völgynek a túloldalán van az a templom. Megnézem, hogy innen mennyire lehet átlátni, mert erre is már marha rég jártam, de semennyire. Ott van. Ott van szembe. Igen, és ugye itt van kettő között egy völgy. Jó van, hát oda kell valahogyan eljutni. Hopp, itten behúztam a fejem. Nehogy lekapja annak a kis pihenőnek a teteje. Na jó van, mindegy, benéztük, hogy kb. Merre van. Mindig balra kell tartani. Köszi. Arra meg vezetett valami út az előbb. Itt a temető van. Na merre? Erre? Nem. Van, arra nem megyek, mert kivéve önkormányzati engedéllyel, aztán hát én most nem járok engedélyek után. Volt olyan út egyébként, ahova megtettem, de most nincs kedvem. Volt, hogy bementem, aztán így legyintettek, azt mondták, hogy menjen. De szerintem az utcácska nem ér annyit. Na? Merre menjek? Szerintem átértünk azon a völgyön. És itt fölkanyarodtunk, megnézzük, hogy erre van-e. Na, jó kis aszfaltutak vannak erre. Hát szerintem a völgy túloldalán vagyunk. Ja, ez is aszfalt, még tök jó. De hangulatos, gyerekek. Szuper, szuper kis hely. Majd arra megyünk le. Arra. Hopp. Itt meg van itt valami. Ó, de szép. Itt vagyunk. Jó van, nem megyek be tovább. Motorral. Na, hát akkor itt vagyunk. Ezt megnézzük. Ja. Na, jó van. Viszem a kamerát magammal, aztán megnézzük ezt a kis templomocskát. A Vértessomlói Sallós Boldogasszony templom nem a településem, hanem onnan mintegy 1500 lépésnyire található az erdő szélén. Korábban egy kis erdei kápolna volt a helyén, amelyet Eszterházy gróf ezenvidék örökös ura 1735 és 1738 között az alapjaitól kezdve újjáépíttetett, és kissé meg is nagyobbítatott.
Érdekesség azonban a legújabb korhoz is fűződik, ugyanis 2011. januárjában 4,7-es erősségű földrengés rázta meg a térséget, amelynek következtében a kegytemplomban is jelentős károk keletkeztek, amit aztán 2013 és 2014 közötti felújítás során kijavítottak. Azért ez szép volt, nem? Maga úgy a környezet is, meg minden. Ja, csak miután itt megálltam, én még ide behoztam a motort, betoltam ide az árnyékba, hogy ne a tűző napon legyen, amíg én ott vagyok. És most akkor irány Várgesztes, amíg megkeresem azt az utat, ami nem a fő út, úgymond, hanem egy ilyen kis mellékutacska Várgesztes felé, azon próbálok átjutni. Ott megnézzük a várat, és akkor, hogy át tudunk-e menni Vértes Kozma fele. Ez majd kiderül. Na gyerekek, akkor induljunk is neki. Mi elférünk. Ugye itt jöttünk föl, jobb oldalról, de szerintem itt le tudunk menni. Meg szerintem arra kell menni, de a fene tudja, majd kiderül. Ja, erre van az az út. Ez pont az az utca. Ugye? Igen. Valahogy így néztem. Én a térképen. Egyébként ez a település, ugye, ami Vértes-Somló volt, ahogy a neve is utal rá, ez már nem a Gerecse, hanem a Vértes. Ja, valahogy ott Tatabánya a két hegység völgyében van. Hopp! És itt a főút. Itt a főút, meg a Prezident Pálinka falon, ami az én, ha jól tudom, a Jancsi volt, illetve nem volt, mert még mindig ő. Szóval az én volt osztálytársamé, és akivel együtt voltunk gyerekek, mert szembeszomszédok voltunk annó. Szép ez a környék is egyébként. Nagyon-nagyon régen jártam erre. Legutoljára. 10 plusz éve szerintem. Kicsit hepehupás az út. Szóval ilyen nagyon feszes sportmotorral azért itt lehet zögykölődni tisztességesen. Na itt mondjuk már jobb. Ja, azt hiszem itt van a bejárata annak a villaparknak. Itt most hagytuk el. Azt, hogy miért állnak ott előtte az autók, azt meg a fene tudja. Érdekes. Ahhoz képest, hogy hétköznap van, nem is igazán van forgalom.
lehet, hogy... Ja. Be is értünk a faluba. Na jó van, akkor először megkeressük de jó tittó. A várat. Emlékeim szerint az is valahol valami magaslaton van, és valahogy abba az irányba. Kicsit nagy a szél, hogy lehúzom, hogy lehessen hallani, amit beszélek. És egész faluban egyébként ilyen 30-as sebesség korlátozás van. Ó, ez lehet a központ. De jól néz ki ez a templom is. Amúgy nem vagyok ennyire ilyen, hogy is mondják, egyházfan, de az épületek miatt úgy érdekelnek a templomok. Itt vagyunk, arra jól néz ki ez is. Jobban nem megyünk be, mert nem illik, talán lehet innen is látni. Szuper jól néz ki. Szóval nem vagyok ilyen nagy hívő, így annyiban, hogy annak idején gyerekkoromban meg lettem keresztelve, de itt nem gyakorlom a vallást. Nem is vagyok ellene, de mondom, nem vagyok ilyen vallás gyakorló, de úgy a téma érdekel. Arra jól néz ki. Mert ez sem az a standard minden faluba egyforma templom, hanem jól néz ki. Na jó van. Ide lehetett jönni. És ezért jó ez a kis megúró, mert bemerek vele menni mindenhova, mert nem kell attól félnem, hogy magamra döntöm, aztán ott föl se bírom állítani, meg hogy nem bírom kitolni. Mert ez a 145 kg. Ez nem téma. Na. Megyünk tovább. Keresni a várat. Merre van? Ó, micsoda erdészeti járművek. Lehet, hogy arra van egyébként. Ott egy közutas autó. Lehet, hogy erre van a vár, várjunk csak. Lehet, hogy itt van. Lehet, hogy itt van. Hopp. Megkérdezzük, ő hát, ha tudja. Jó napot! Üdvözlöm! Nem tudja nekem esetleg megmondani, hogy a várat merre találom? Akkor megnézem térképen, csak azt hittem, hogy itt ismerős a... de ne. Ilyen komáromi körzetet ismerem, jó. meg itt a hálózatot. Ja, jó, akkor... Pedig Isten bizony, hogy voltam már a várnál. Aha. Mindegy, mindjárt megnézem telefonba. Köszi szépen, minden jót. Megy? Nem, csak ja? billent egyet. Jó. Jó. Hát túlmentünk, viszont ez az az utca, úgyhogy hiába nem jöttünk, ez az utca, ami át tud menni Vértes Kozma fele, és azt legalább megnéztük, hogy semmilyen tábla nem tiltja. Nekünk meg a Vár utcába kell elmenni a várhoz, ilyen hihetetlen. Az meg... mert hogy ez lesz?
mindjárt megkérdezzük. Jó napot! Hadd kérdezzem meg, ez az utca vezet a várhoz? Végig. Oké, köszönöm, minden jót! Na, akkor ezt is tudjuk, mert a közutas úriember ő nem tudta. Azt mondja, hogy pedig volt régebben, de most már úgy elmondani nem tudná. Pedig tényleg megpróbált segíteni. De mondtam neki, hogy na, akkor ne is erőlködjön, mert megnézem a térképen, nekem is akkor úgy egyszerű, mert amúgy meg segített volna ő is, hogy megnézi, de hát mondom, akkor úgy én is meg tudom, csak tovább tart. De hát nem baj. Felújítás miatt lezárva építési terület, omlásveszély. Ó, de jó. Belépni tilos. Ja. Hát akkor jó, de amúgy meg merre van? Itt föl. Vagy még arra. Különben itt így a Vértesbe, meg nagyon sok ilyen út van, ami hát most már ilyen erdészeti, meg le is vannak sorompózva. És azt én úgy tudom, hogy egy csomót még még odáig elmegyünk. És én úgy tudom, hogy azt még a második világháborúban építették, és úgy mentek át. Ilyen össze-vissza a hegyen. Hát én nem tudom, merre van a vár. Most így. Lehet, hogy erre. Még tovább. Valószínűleg. Hoppá! Na, ez már ilyen szekérú. Ó, jaj! Ez elég gáz. Ez nem esett jól. Nem tudom a motornak mennyire esett, de nekem nem annyira. Hát jó van. Ez tényleg nem látogatható. El van kordonozva. Kár! Nagy kár. Na jó van. Akkor itt is jártunk. Mostanában nem vagyok szerencsés ezekkel a... Kinézek magamnak dolgokat, és akkor megnézem, vagy mondom megnézzük, mert csomó minden nem látogatható, de ha meg azt nézzük, hogy felújítják egyszer, és milyen jó lesz, az mondjuk jó. Gyerekek. Itt fussunk le, ez annyira nem jó. Néha meg is csúszik a hátsó kerék. Picit segítek rá az elsővel. Ugye ilyen kisebb sebességnél az ABS nem működik, ami mondjuk nem is baj, mert elég jó megszaladnánk. De olyan fura, hogy semmi tábla, hogy ne menjél fel. Illetve hát annyi volt, hogy ugye bemenni nem lehet a várhoz. Tehát
Idáig föl lehetett jönni. Túléltük azt a rossz utat. Jó, ez már tényleg olyan volt az a követszekér út, hogy az már nagyon határeset. Azért nem erre találták ki ezt a motort. Na jó van, akkor megyünk vissza, aztán megnézzük azt az utat. Ami megy át. És hogyha tényleg ilyen letaposott földút, ami vállalható, akkor azon mi átmegyünk, és akkor majd a főúton végén egy jót motorozva, mert ott azért arra lesznek kanyarok, rendes úttal, akkor arra jövünk vissza. Na, közutas úriember már nincs ott. És akkor ugye itt vagyunk megint a Várgesztes vége táblánál. Elvileg ez az út viszát Vértes Kozmára, és itt még beton is van. Egy darabon. Az egy borzasztóan szép jó, ez Csokolom? Hadd kérdezem meg, ez az út vitt volna át, vagy vinne át Vértes Kozmán? Ja, hát csak ez már nem ezzel a motorra. Tessék? Az ilyen rossz út. Ja, ez nem erre a motorra való, csak a térképen meg van bejelölve ilyen, a Google-ba rendes útként van föl, de hát ez nem. Nem. Aha. Akkor elengedem. Gyalog 4 kilométer, hogyha... Hát nem, átmegy, van a másik út. Ja, arra néztem még, mert arra akartam visszajönni, de hát ez a motor nem erre van az útra, úgyhogy itt előbb már majdnem eltaknyoltam. Jó, köszönöm, minden jót, csokolom. Köszönöm. Na, gyerekek, az van, hogy ez még helyenként itt süpped is. Nem. Ezt most én sem kockáztatom meg. Úgyhogy pedig 4 kilométer, de azt mondta itt az úriember, hogy ez még tök jó itt az eleje. A vége sokkal rosszabb. Vagy illetve hát innentől csak rosszabb, úgyhogy gyerekek, ezt elengedjük. Szégyen ide vagy oda. Ennyire azért én sem vagyok. Nem azt mondom, hogy bátor, de fanatikus sem. De megnézzük Vértes Kozmát, jó? Átmegyünk a másik úton. Úgyhogy most kihagyom ezt a szakaszt, mert ugyanarra megyünk vissza, amerről jöttünk. Eljöttem így kamera nélkül kőhányásig, mert tényleg nem sok energiánk van. Kimondottan kevés. De gyönyörű az út egyébként erre is. Csak szerintem azért ezt így sokan ismeritek, mivel Fehérvár felé szerintem sokan jártok.
Itt már bekapcsoltam, mert nem sokára lesz szerintem az a kereszteződés emlékeim szerint, ahol balra kell majd elfordulnunk. Meg utolértük ezt a kamiont. Ilyenkor azért egy kicsit kevéske már itt a megúró, mert nyilván itt tudnánk hagyni, de azért vannak ezek a kanyarok, amikor éppen lehetne előzni, azért ezzel akkorát nem lehet kilőni. Akkorát itt már 80-ról már nem tud gyorsulni, egy 110-ig, hogy itt ezen a kanyargós részen ilyeneket épelmével bevállaljon az ember. Hát úgyhogy megyünk utána. Ez most ilyen. De sokáig nem kell utána menni. Mert itt mindjárt, hogy emelkedik, valahol itt kell majd, csak az a baj, mögöttem meg jön egy nagy Volvo. Jó van. Abszolváltuk, hogy mindenkinek jó legyen, hogy Volvo se kapott telibe hátulról, szemből se jöttek, úgyhogy király. Hát kár, hogy nem tudtam átjönni az erdőn. Azért az úgy csak jobb lett volna. De hát elég rotty az az út. Az már inkább cross motoros. Bár állítólag most olvastam olyat valamelyik csoportba, hogy jön ez a KLX 230, ami ugye ugyanezzel a blokkal van a Kawasaki-nak, és állítólag lehet, hogy azt hozzák majd Európába. Azért az a lónak a másik fele, az már nekem nem kéne úgy, mert annyira azért nem vagyok én ilyen offroados, inkább közút. Csak ha már valamiért le kell menni, mert mit tudom én, ott néztem ki egy helyet, amit meg akarok nézni, akkor azzal lemegyek. De azért nem visztük túlzásba, hogy már mondtam korábban is. Ilyen messze van ez így a főúttól, én valahogy úgy emlékeztem, hogy ennyit azért nem kell menni. De ezek szerint igen. Nem kellemesen hullámzó aszfalt van. Nem kátyús, hanem hát annyi, hogy csak ilyen hullámos. Na, hopp! De jó, mert abszolút ennek a motornak nincs rossz futóműve. És egy 40-es tábla. Mert itt van valami kiállítás. Na, itt igen, itt valami második világháborús emlékmű van. De most nem ezért jöttünk. Hopp, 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 hopp. Éreztem, hogy megcsúszik, kicsit murvás volt, és nem nagyon láttam ott az árnyékba. Kicsit bátran jöttem. Hopp, itt meg van egy jó nagy kanyar. Úgy az oldaltartásán lehetett észrevenni az egésznek, mert ugye úgy félrement. Wow, de jól néz ki! Azt a mindenit! És szerintem igen, itt vagyunk. Vagy nem? Ó, de jól néz ki! Ja, itt a tábla.
Vértes Kozma. Ó, yeah. Na, gyerekek, ezt figyeljétek. Brutál szép házak vannak, nem nagy település az egész. De marha jól néz ki. Hát nézzétek meg, 1822 volt a ház falára írva. Nagyon szép. Ez a környék nagyon szép. Hát ez olyan, mint a Gerecse. Hát, szemről jött az autós, intett, vagy bólintott. Lehet, hogy azt hitt, hogy ráköszöntem, ahogy én itt beszélgetek. Magamba, majd veletek. Marha jól néz ki. Ez nem változott. Nagyon régen voltam erre is, de ez nem változott. És mindegyik nagyon szépen rendben van tartva. És még véletlenül sem épült ilyen nem idevaló ház. Hát, ja. Mindegy, kimegyünk még arra. Most már kimegyünk a falu végére. Ez így rémlik. Mert itt jöttünk volna be egyébként. Ja. Hát tovább nem megyek. Itt jöttünk volna be akkor, hogyha végigjövünk az erdőn. És milyen érdekes, hogy tényleg nincs itt megtiltva. Nincs kitiltva a gépjármű forgalom. Érdekes. Na, úgyhogy hát itt is le lehet tenni tényleg a járművet valahol a falu szélén, aztán itten be lehet barangolni, mert nagyon szép a környék. A régi parasztházak meg aztán nagyon durvák. Na, megnézzük még akkor azt az emlékművet, azt a katonait. Talán még arra van energia a kamerába. Akkor még egy kanyarral följebb. Itt a közutas. Cső! Ővele találkoztam már. Szerintem ő volt az, akitől a útbaigazítást kértem. Ma azt hittem, nem találom meg. Na hát azt mondja, hogy a német első páncélos hadosztály PZ 4J típusú harckocsijai támadáshoz készülődnek Bugyi község határában. Hát akkor az nem itt van. Az azért elég messze van innen. Ők meg a magyar 14/39 M 15 cm-es közepes tarack tüzelőállása Sukorónál. Na hát akkor ezek a fotók nem a környéken készültek. Itt viszont a kemény harcok nyomai Kecskét falu határában. Az viszont itt van, ugye, ott mondtam, hogy a reptérnél fordultunk el. Itt pedig sajnos a menekülő civilek. Na és akkor ott az út túloldalára átmegyünk. Nem jön senki. Aha, akkor megvan, hogy mi is ez itt. A Vértesben elesett honvédek emlékműve. A Vértes-hegység területén 1945. január 20 és 31 között hősi halált halt magyar királyi huszár alakulatok tisztjeinek és katonáinak emlékére állíttatta
a Vértesi Erdő Zrt. 2013. januárjában. Nos, a megszokottól eltérően most nem motorozás közben, hanem itt ennél az emlékműnél ér véget a videó, mert lemerültek ugye a kamerák. Remélem, hogy tetszett ez a videó így is, hogy most egy kicsit rövidebbet gurultunk, de talán eljuttattalak titeket ilyen érdekes helyekre, amerre még eddig nem voltatok. Úgyhogy ha gondoljátok, akkor iratkozzatok fel a csatornára, meg nyomjátok meg azt a kis harangot, hogy megkapjátok az értesítéseket majd az új videókról. Én most elköszönök, sziasztok!